Az Új Szövetség egyik evangéliumában számba veszi az ember földi életének és tetteinek következményeit. Egy nagy felsorolás keretében kerül bemutatásra, milyen cselekedetekkel lehet biztosan a pokol tüzére kerülni. A legsúlyosabb bűnök, amikre a halál után nincs feloldozás, látszólag nem sok újdonságot mondanak, hiszen mások mellett ilyen a hazugság, a gyilkosság, a bálványimádás, beleértve a pénzbálvány előtti hódolatot is. Viszont érdekes módon bekerült a felsorolásba két olyan életforma, ami a Szentírás szerint a legsúlyosabb bűnök közé tartozik. Az egyik a gyávaság, a másik pedig a hitetlenség. Sőt, ezek nem csak egy sorba kerülnek a legsúlyosabb vétkekkel, hanem ezek állnak a felsorolás első helyein, érzékeltetve, hogy valami miatt a Teremtő a gyávaságot és a hitetlenséget megkülönböztetett figyelmeztetéssel emeli ki a sorból. A keresztény emberek számára kiózanító kellene legyen ez a figyelmeztetés. Aki gyáva, aki hitetlen, az a legminimálisabb szinten sincs tisztában az emberi élet értelmével. Aki gyáva és hitetlen, az ezzel a sátánt szolgálja. Aki gyáva és hitetlen, az akkor is rombol, amikor építeni szeretne. Gyávára és hitetlenre nem épülhet semmi, csak rombolás. Hölgyeim és uraim, minden diktatúra a gyáva és hitetlen emberekre alapozza magát. Minden diktatúra csak akkor tud kiteljesedni, ha elegendő mennyiségű gyáva és hitetlen alatvalóval rendelkezik. Erről szólt a kommunizmus első és második időszaka is. A proletár diktatúra néhány száz bűnözője kényelmesen kitombolhatta magát az országban, ugyanis a főnemesség, valamint az ország vezetésében fontos szerepet játszó sok ezer gyáva alak 1919-ben éppen Bécsben és más helyeken várta, hogy magától megoldódjanak a dolgok. Részben ebből lett Trianon, részben emiatt sodródtunk bele a második világháborúba, részben emiatt kerültünk a totális kommunista elnyomás fogaskerekei közé. Vezetőink gyávasága és hitetlensége miatt vesztettük el országunkat, és kerültünk mára népként is a kihalás szélére. Ma pedig zuhanunk a demográfiai megsemmisülés szakadékába. Földjeinket, házainkat sorra vásárolják fel a különböző nemzetiségű területfoglalók. Havonta ezrével özönlenek be hazánkba pakisztáni, indiai és ázsiai munkásoknak nevezett migránsok, miközben letörik a magyar béreket, a magyarok pedig mennek tovább Nyugat-Európába. Íme a népességcsere, a soros terv magyarországi változata, közben az EU helyett a világ egyik legnagyobb diktatúrájának, Kínának a gyarmatává válunk. Annak a Kínának, ahol már a mindennapi élet valósága az, hogy az emberek minden lépését ellenőrzik, az összes cselekedetét számon tartják, és társadalmi kreditpontokkal büntetik vagy jutalmazzák a magaviseletet, ami elmegy egészen az átnevelő táborok világáig. És most valakik mindent megtesznek azért, hogy az egész földön kiépítsenek egy ugyanilyen rendszert, amely a világtörténelem legsötétebb diktatúráját hozza el. A terv régóta készen áll, a megvalósítását pedig a mi életünket is megnyomorító Covid-járványnak nevezett események teljesen felgyorsították. Sőt, valakik pontosan a Covidot használták fel céljaik megvalósítására, a közegészségügy álcája alatt valójában egy totalitárius államot kísérelnek meg létrehozni, figyelmeztet Thierry Baudet a Covid Roulette című kiemelten fontos könyvében. A kísérlet neve a WHO pandémia szerződése. Ez a cél, hogy az ENSZ égisze alatt a WHO főigazgatósága felhatóságának keretében megvalósítsák a Great Resetet, az új kommunizmus embertelen világát. Ez a WHO terve. Ennek programja került szeptember 21-én az ENSZ közgyűlés elé, ehhez asszisztált a magyar kormány is, és ez az, amiről mindmáig egy szó, egy magyarázat sem jelent meg. Gyáván és hitetlenül hallgat róla mindenki, a média, a mi hazánkon kívül mindegyik politikai párt, a véleményformálók, az értelmiségiek, az egyházak, egy szóval mindenki, aki tehetne valamit. Hölgyeim és uraim, a kommunizmus ideológiaként van definiálva, de ha jobban megvizsgáljuk, ez sokkal inkább egy életforma. A gyávák és a hitetlenek társadalmának a kerete.
Pontosan ilyen a demokrácia is, annyi különbséggel, hogy a terrort a tudatlan, gyáva és hitetlen tömeggel végeztetik el, még katonaság sem kell hozzá. Ezért a demokrácia a gyávák kommunizmusa. Ez történt az elmúlt 3 évben is. Bill Gates vakcinagyárainak szolgálatába szegődött a politikai vezetés, a médiával, az orvosokkal együttműködve, az egészségügy álcája alatt az emberiség legnagyobb bűnét követték el. Magát a társadalmi többséget, a gyávákat, a tudatlanokat, a hitetleneket használták fel céljai kivitelezésére. Mára tudjuk a következményeit, a megnyomorított emberek tömegeit, a megmagyarázhatatlan halálesetek özöneit. És ahogy 100-150 évvel ezelőtt az ország vezetői, a főnevesség hagyta cserben ezt a népet, most ugyanígy jártunk a politikai elittel. Annyi különbséggel, hogy akkor a keresztény egyházakra, az értelmiségre még lehetett számítani. Mára mind a magyarországi egyházak, mind az értelmiség a globális sátáni terv szolgálatába szegődtek, gyáván és hitetlenül asszisztáltak az emberi szabadságjogokat sárba tipró Covid-terrorhoz, most pedig ugyanígy tétlenül nézik, ahogy a WHO diktatúrája megpróbálja elvenni azt a maradék szabadságot is, amitől még embernek érezhetjük magunkat. Hölgyeim és uraim, az egyházaknak és az értelmiségnek is krisztusi küldetése van. Felépíteni egy az örökkévalóság szemszögéből definiálható értékvilágot. Keresni az igazságot, azokat a felismeréseket, amelyek azt kiteljesítik. Ha valaki nem keresi az igazságot, nem képes annak felismerésére, az sem nem egyházi ember, sem nem értelmiségi. De az igazság keresése és felismerése sohasem lehet öncélú. Ezért mindig azt számított értelmiséginek, hiteles egyházi embernek, akik jól látható formában képviselték a megtalált igazságot. Vétkesek közt cinkos, aki néma, aki súnyin, gyáván hallgat, mikor szólni kéne, aki némán asszisztál az igazság elnyomásához, annak semmi köze sincs az értelmiségéhez, sem a kereszténységhez, még ha utóbbiak papi, püspöki, bíborosi öltözetet is vesznek magukra. Hölgyeim és uraim, covidizmus a világtörténelem legnagyobb forradalma és legnagyobb átverése, mely alapjaiban forgatta föl a civilizált emberiség eddigi társadalmi rendjét. Egy ideológiák feletti ideológiává vált. Ezért tudta egy táborba gyűjteni az egymással teljesen ellentétes viszonyban lévő erőket. Az derült ki, hogy nem a Covid az, ami a legjobban fertőz, hanem a gyávaság és a hitetlenség vírusa. Hölgyeim és uraim, az Új Szövetségben az is meg van írva, hogy hiszen nem a gyávaság lelkét adta nekünk az Isten, hanem az erő, a szeretet és a józanság lelkét. Ez kell legyen a stratégiánk a covidista WHO terveivel szembeni küzdelem során is. Ne legyünk gyávák, az erő bennünk van. A szeretet és a józanság lendületével kell működnünk. Mert bár rengeteg gyalázatos sérelem ért minket az elmúlt években, de erre soha nem válaszolhatunk gyűlölettel. Azért, mert a gyűlölet egy alacsonyabb rendű sátáni energiamező. Aki gyűlöl, az azonnal elbukott a küzdelemben. A hitünk ennél sokkal erősebb. A hit teremtő ereje a legerősebb fegyver a világon. És bár ismerjük az igazság sorsa sokszor a keresztre feszítés, de azt is tudjuk, hogy az igazságot még soha senki nem tudta megölni. Hölgyeim és uraim, egyszer a Szovjetunióból elmenekült professzor azt mondta, a történelem során minden totalitárius rezsim egy kulcsfontosságú vonást osztott. Minden információt ők irányítanak. Ez elengedhetetlen a sikerükhöz, mert ha nem tudod ellenőrizni, hogy a nyilvánosság milyen információkhoz férhet hozzá, akkor nem tudod hatékonyan irányítani a lakosságot. Ha egy nép vala is feladja az információ szabadságához való jogát, emlékeztetett gyakran, minden szabadsága elvész. Mindent elvesztettél. Ahhoz, hogy szabad légy, először meg kell tanulnod gondolkodni. A szabadságot sokféleképpen kell kiharcolni és megőrizni, de ha először nem tudod, hogyan kell gondolkodni, akkor fel sem fogod tudni, mikor veszik el először a szabadságodat. Hogy a professzor kifejtette, ahhoz, hogy egy nép szabad legyen és szabad maradjon, mindenkinek fel kell ismernie, hogy önálló gondolkodásra képes egyén, és meg kell tanulnia minden témában kritikusan gondolkodni. Hölgyeim és uraim, nem elég, hogy mi tudjuk az igazságot. Azt meg kell tudnunk osztani másokkal is. A WHO tervében szó szerint ki van mondva,
hogy a jövőben cenzúrázni kívánják azokat az internetes tartalmakat, amelyek a saját diktatúrájuk hitvallásával ellentétes. A közösségi platformok már is beálltak a sorba, ezt pedig csak úgy tudjuk kikerülni, ha saját közösségi oldalunk lesz. Magyarországon a Legyen B-terved közösség már megteremtette ennek az alapjait. Ez a bplan.club platform. Kérem, kezdjék ezt el használni, egy jelképes támogatás a feltétele, közel az idő, amikor szinte csak ilyen formában lehet kommunikálni. Ez az oldal még létfontosságú lehet. A szabadság szempontjából legyen nekünk is B-tervünk. Hölgyeim és uraim, küzdeni hívom önöket, családjainkért, gyerekeinkért, kis közösségeinkért. Mára nekünk csak ezek maradtak, nincs hová hátrálnunk. A WHO már nem a Svájcban van, mint a kommunisták a szovjet érában, hanem itt székel a magyar kormány meghívására a Váci úton. Ébresztő Magyarország, ébresztő magyarok!